Milán vagyok a Gen6-től. Mi lenne, ha online identitásod nem egy központi platformtól függne? No policy that is shadow banning. I am not Morgan Freeman, and what you see is not real. Mi lenne, ha üzeneteid valóban privátak lennének? Families of victims here today. Have you apologized to the victims? És mi lenne, hogyha egy dokumentumról, képről vagy folyamatról utólag is bizonyítható lenne, hogy eredeti? Havi 83 000 forinttal keresnék kevesebbet. Az AI korszakában a bizalom már nem feltételezés, hanem bizonyíték. Erre épít megoldást a Gen6. Tartsatok velem a következő videóban, ahol megmutatom nektek, hogyan hozhatjátok létre online identitásotokat.